this Okay. for you. See, This is good. here we are. And Now we dance. rolling? Yeah, rolling. Now we Okay, dance. so let's start with that. The first one. One. So today we're gonna. Oh, wait. No. A little bit. Yeah, like this. Okay, again. Sure, you're out of the screen. Then it's not good following me. No. You set my body, all of my body on fire. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body on fire. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body. You set my body, all of my body on fire. You set my body, all of my body. Jó reggelt! Üdv innen Samarkand külsőről. Nagyon jót aludtam az éjszaka. Igaz, hogy fél kettőkor feküdtem le megint, de 9 óra magasságába ébredtem meg, és mivel ez egy pihenőnap, ezért ezt ki is használtam. Úgyhogy most egy kicsit fittebb vagyok, mint a tegnap. Tegnap reggel nem tudom, mi történt. Valami anomália volt a rendszeremben, mindegy. Reggelizünk, pihenünk, és délután fogunk bemenni Samarkandba, nem másért, csak hogy megmutassuk nektek a nappali, és majd az esti Samarkandot is, mert gyönyörű, szépen ki van világítva minden ilyen ikonikus selyemúttal, meg mindenféle itteni történelemmel kapcsolatos épület, úgyhogy most mutatom a reggelit, és majd jelentkezünk később. Na, mi van ott a tányéron? Szalma krumpli. Ott van Lee, és ott van szalma krumpli. És Attila mit eszik? Gyümölcsöt, én is azt fogok enni, csak egyszer egy kicsit azért ebből is vigyünk be a szervezetbe. Na, jó étvágyat nekünk, és nektek is, ha eztek. Itt vagyok a recepción, és ez a kedves úriember segít nekem, hogy kinyomtassuk a GBO permitet, vagyis azt az igazolást, engedélyt, amivel fel tudunk menni a Pamir fennsíkra, mert hogy az egy külön régió, és szükségünk van ilyenre, úgyhogy ezt az egyik tadzsikisztáni barátunk elrendezte, és most nyomtatunk vagy 5 példányt, hogy legyen nekünk, hogy majd az ellenőrző pontokon oda tudjuk adni. 2 hours later. Mondd te is, hogy bejelentés. Hello srácok, nem nagyon ittunk alkoholt, ezt tudjátok, de most egy különleges alkalom van, ugyanis ma még nem mondjuk el, de holnap egy nagyon nagy, óriási és izgalmas bejelentésünk lesz, és ezt most ünnepeljük egy üveg, hát igen, végül is, egy üveg borral és egy nagyon finom kajával, és a kínai barátainkkal, úgyhogy egészségetekre, one more! Gambé. Gambé! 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 Igen. Lényeg az, hogy bejöttünk Samarkandba, egy nagyon jó étterembe, ajánlotta nekünk a recepciós fickó, innen is köszönjük neki nagyon szépen, egyet eszünk, és utána megyünk városnézni Samarkandot, és mutatunk nektek olyan dolgokat, amit nem biztos, hogy láttatok. Én biztos, hogy nem láttam, mert most vagyok itt először. Az idevezető út nem volt olyan jó, de szerintem ez a város ilyen lesz. Na, itt van a kajánk, egy ilyen sztékecske, ők már ettek, és Attila is eszik egy ilyen nagyon finomat. Na srácok, meg volt a kaja, nagyon jól esett. Közben ittunk egy vörös bort, itt az üzbégeknél nagyon híres borok vannak, én nem vagyok annyira nagy borszakértő, de nagyon finom volt. Most pedig megyünk a főtérre, aminek szintén egy sztán a neve, Regisztán ez a neve, és ott van rengeteg ikonikus szamarkandi épület, Timur korabeli. Timurról azt kell tudni, hogy ő volt a második legnagyobb uralkodó itt a zónában, a térségben annak idején Dzsingisz Kán után, tehát neki volt a legnagyobb birodalma, egészen a törökökig elterjedt meg mindenhol itt a környéken, plusz emellett nagyon sok helyről, amikor így leigázott egy országot, akkor összeszedte a tudósokat, meg mindenféle okos embert, és ide központosította a tudományokat, sőt, Timurnak az unokája, akinek most meg nem mondom a nevét, a 15. században itt már, képzeljétek el, hogy egy nagyon komoly csillagvizsgálót hozott létre, és akkor már abban az időben nézték a csillagokat, és tájékozottak, és mindenféle okosságot csináltak, úgyhogy nagyon durva maga az, hogy
pár száz évvel ezelőtt, jó pár száz évvel ezelőtt már itt volt egy olyan központ, ami igazából megfelelt bármelyik jelenlegi, akár modern központnak is, mármint ilyen közigazgatási, meg ilyen szempontokból, és képzeljétek el, hogy megoldani a kommunikációt, a mindenféle logisztikát, meg mindent úgy, hogy nem volt internet, vagy nem volt telefon. Na, az kemény. Jó irányba haladunk, ott már a fák mögött látszanak az épületek. Itt is van egy. Nem tudom most már pontosan ez melyik, közben Attila is nagyon vlogol, úgyhogy egy kicsit le fogok maradni tőle. Amúgy Timurról még csak annyit, hogy itt az üzbég nép szemében Timur egy nagyon nagy hős, viszont a többi leigázott ország szemében annyira nem. Tehát ők inkább egy kicsit ilyen diktátornak látják, vagy egy olyan embernek, aki ugye megzavarta az ő mindennapi életüket, nyugalmukat és elfoglalta az országot. Amúgy Timur innen akarta irányítani a nagy hatalmas birodalmát, hát gondolom kisebb-nagyobb sikerekkel, de még egyszer mondom, hogy gondoljatok bele abba, hogy abban az időben hogy kommunikáltak az emberek, hogy tájékozódtak, hogy navigáltak, hogy éltek egy jó, mit tudom én, 6-700 évvel ezelőtt, úgyhogy most nekünk sokkal egyszerűbb ez az egész. Mögöttem már látszik azért, hogy hova tartunk, tehát ez itt a Registán Square, és most veszünk jegyet, mert ahhoz, hogy filmezzél és belépjél, szükséges a jegy, de hamar ezen túl leszünk, és akkor remélhetőleg már mutatunk valami szépet, nagyon-nagyon aprólékosan ki vannak dolgozva itt az épületek, gyönyörű szépek, és képzeljétek el, hogy már itt ezen a helyen, Szamarkandban 2500 évvel ezelőtt is volt már kereskedelem mindenféle szinten, keletről, nyugatról, északról, jobbról, balról, itt volt egy ilyen központszerűség, amúgy most jelenleg Szamarkandnak 600 000 lakosa van. Megvan a jegy, 200 000 volt. Jaj, amúgy az étteremben képzeljétek el, 1 millió szumra ettünk, azért annyi sokat nem ettünk, de na, most jön a pitty, rendben van. Scannelsz, nálad van, add ide, a duplát adott. Na, ott kellett volna én is bemenjek. Faszom, benéztük. We have 2 tickets. Come on. No. Shit. I'm sorry. Okay. Salam alaikum. Alaikum assalam. Yaxshimisiz? Valakassalam. Na, valahogy bejutottunk. Diszkó lesz itt, úgy nézem. No, thank you. We just walk around. Thank you very much. We are already guides. I'm a Ride Trek motorcycle tours guide. Ha. Hát én ezt láttam képen, de hogy ilyen menőn nézzen ki, és ennyire részletgazdag legyen, meg ennyire... Fú, nem is tudok szavakat mondani. Nazar, you see Nazar, we are going to Novosibirsk, to Nazar. Tehát itt van a Regisztránnak a história, a történelme. Nézzétek meg azokat a gyönyörű, szép kidolgozott, wow, épületeket, kirakva ezzel a kék és türkiz ilyen, hát nem tudom mik ezek, ilyen mozaikok, csempék, valamik, nem értek ehhez, úgyhogy nem akarok hülyeséget mondani. Aki tudja, hogy ez konkrétan milyen burkolási stílus, az mondja majd meg. Na, hölgyeim és uraim, itt vagyunk a Regisztánon. Ez tulajdonképpen Szamarkandnak a szíve, gyönyörű szép épületekkel, és kicsit fogok innen puskázni. Tehát maga a neve ennek a helynek, hogy Regisztán, ez perzsa eredetű, és nagyon egyszerűen, aki tud perzsául, már tudhatja, aki nem, annak most mondom. Én is most googliztam ki, hogy azt jelenti, hogy homokos hely. De nem olyan értelemben, hanem maga itt a plac. De nem szabad ide bejönni, csak körbe. Hát akkor miért nem zárják le? Na mindegy, megyünk tovább, és akkor mondom itt a lényeget. Jól néz ki a hely.
Régebben itt volt ezen a nagy téren, itt amit láthattok mögöttem, a királyi bejelentések ezen a téren, itt volt a kereskedelem, itt zajlott, itt voltak a piacok, sőt ünnepségek, és ezen kívül képzeljétek el, hogy még a nyilvános büntetések is itt voltak, úgyhogy ez egy eléggé ilyen tényleg központi hely itt az egészben. Hát meg se lövik ezek, hogy itt fütyő szerencsétlen, de mi legalább észrevettük. Na, úgyhogy ez egy ilyen központi hely volt, megállok közben, mert fotóznak, és nem ásszak bele. Jobb lett volna a fotballbírónak menjen, amennyit itt fütyő szerencsétlen, de hát ez van. Srácok, itt a téren 3 hatalmas medrese van, így hívják ezeket a nagy épületeket. 1-es, 2-es, és itt mögöttem van a 3. És ezek tulajdonképpen a medrese az ilyen iszlám iskola, és az egyik, most innen olvasom, úgyhogy ne haragudjatok, de az egyik az Ulugh Beg, a másik a Serdor, és a harmadik a Tia Kori. Tehát az Ulugh Beg medrese az a legrégebbi, most nem tudom, hogy az melyik, de mindjárt megkérdezem itt a csávótól, a füttyöstől, csak hova lett a füttyösünk? Oda lett? Eltűnt. Na mindegy. A lényeg az, hogy az a legrégebbi, 1417-ben épült, és nem csak vallási, hanem tudományos központ is volt. Ulugh Beg amúgy Timurnak az unokája, és nem csak uralkodó volt, hanem híres matematikus és csillagász is. Ezt meséltem az előbb már, hogy itt már a 15. században komoly csillagászati kutatásokat folytattak. Közben rájöttem, hogy a Serdor medrese az tulajdonképpen ez itt, amit láttok itt szentben, és ezen van 2 tigrisszerű alak, erre majd rá fogok zoomolni. Ez azért érdekes, mert az iszlám építészetben ritkább az élőlényábrázolás, viszont látványosan ott van ez a homlokzaton, gondolom tetszettek nekik a tigrisek, az előbb ott a parkban láthattatok 2 tigris szobrot, úgyhogy gondolom azzal áll kapcsolatban ez az ábrázolás. A Tia Kori neve kb. Azt jelenti, hogy arannyal díszített, hát akkor gondolom, hogy ez az, mert ez tűnik olyan kis aranyos. Nem, az. Na jó, lassan tájékozódok én is. Tehát arannyal díszített, és belül állítólag tényleg nagyon elképesztő ilyen aranydíszítése van. Ez egyszerre iskola is volt, és vallási hely, vagyis mecset. Na, ennyit az okoskodásról, nézzünk körbe. Mehetünk be? Nézzünk körbe, és lássuk, hogy milyen mesebeli szépségeket tartogat még itt ez a Regisztán tér. Lássuk, hogy mi a helyzet, mik vannak, hol vannak. Mutatok egy pár közeli ilyen írást is azért, hogy nézzétek meg, hogy nem csak a róvás írás, meg a kínai, meg a Cirill volt kemény annak idején, hanem itt van például ez is. Hát itt most nem tudom, hogy mit ír, de nézzétek meg, minden egyes apró részlet ilyen menő kidolgozva. Ez is egy ilyen 600 éves fényvilágítás minimum, nem viccelek. És mi van ott bent? Iroda van bent, azért ezt így gyorsan ide bemutatok, hogy nem, itt valami iroda van. Iroda van itt bent. Na, itt van a kert, Kiris, vagyis az entrance, és törökül a Csikis, az a kijárat. Ja, ez az Ulugh Beg madrasi, medrese, csak hogy tudjuk, és lássuk, hogy mi van itt bent. Gyönyörű szép kert, sokan Marika néni. Valamilyen rendezvény lesz, koncert lesz mostanában, úgyhogy azért van ennyire itt lezárva, meg képítve, meg ilyesmi. Na nézzétek meg ezt. Kb. Itt ült annak idején Timur, és nem tudom, ette a Slay's chipset. A barbecue-sos Slay's chipset. Nem, na komolyra véve a dolgot, ez nem kicsi dolog, amit ott az a fickó annak idején összehozott ennyi 600 évvel ezelőtt. És tényleg le az összes kalapokkal, ezekkel az épületekkel, nagyon szép. Akárhányszor csak beütött, hogy Samarkand, azért láthatod, hogy mi van. Ez kb. Imaház, mert mindenki ott húzza le a cipőjét ügyesen, és mennek át a képem előtt. Mennek be ide az épületbe. Szerintem mi is be tudunk menni, úgyhogy be is fogok menni, hogy nézzem meg, hogy mi a helyzet, de oda be lehet menni cipővel, akkor egyszer menjünk oda. Itt vannak azért ilyen korabeli faragott cuccok, kövek, meg ilyesmi. Nézzétek csak.
azt, amilyen aprólékosan, mint egy csipke. Mint egy csipke, úgy ki van dolgozva. Tulut írás van rajta, így ahogy olvasom. Hát én nem nagyon tudok tulutul, de nagyon szép. Nem tudom a kamera mennyire adja vissza, de nézzétek csak meg szépen, minden egyes apróság. Ezt soha nem értettem, ezt valaki magyarázza meg. Ha nekiállsz egy ilyennek, szobrászok, figyelem, szobrológusok, hogyha nekiállsz egy ilyennek és kezded faragni, és letörik az a dagydarab, akkor mit csinálsz? Kezded előről? Vagy hogy működik ez? Valaki mondja meg nekem, mert passz, fogalmam sincs. Na, még egy érdekes sztori, így gyorsan elmondom a lényegét, tehát az van, hogy 1220-ban, amikor Dzsingisz Kán, a mongol nagyúr megérkezett ide Szamarkandba, akkor egyet gondolt és szinte porig égette az egész várost, és az emberek elköltöztek a Zarafszán River, tehát a Zarafszán folyó mellé, és tulajdonképpen elhagyatottá vált itt ez a része a városnak, és amikor Amir Timur újra neki állt, akkor a Regisztán lett tulajdonképpen újra a központ, és 6 kapuja volt, itt körbevették egy fallal, és 6 kapuja volt, azon lehetett bejutni, és utána épülhettek itt ezek az épületek. Így néz ki ez a belső udvar, hát azért ott már egy helyen, nem hiszem, hogy a kamera áthagyja, de ott azért már milyen mély repülésben volt ez a madár. Lássuk csak. Tehát egy-egy helyen azért már meg van pattogva, de gondolom, hogy azért rendbe tartják, mert nem hiszem, hogy ez most ilyen hanyatlásnak lenne ítélve, mint sajnos nagyon sok más épület. Szia! Te milyen madár vagy? Szia madár! Szia madár! Szia madár! This is Maina. Vainab? Maina we call. Aha. The birds that's originally from India. Sorry, I can't hear. I'm sorry, this is we call Maina. Mainach. Maina, yeah. we And call- this gives this trrrr sound. sounds. I heard yesterday from the hotel, yeah. Yeah. And they are sitting in the tree there in the city. They're eating everything, the walnut, blade, everything. So, And the insects also, I guess. Insect also. They collecting insects. I don't know about this actually, but they're eating when we're throwing something, for example, fruits. They're eating everything, and they're very strong also. They are. Maina. Maina is the name. Okay. Yeah. Where are you from? We are from Hungary. Oh, you're welcome, Budapest. Budapest, So yes. beautiful. Yes. There are lots Actually, of I'm from historical- Transylvania, but also I'm Hungarian. But Hungarian. Budapest is around 600 kilometers from us. Yeah, because it's not so far. No. I was there in 2024. I was visited 5 countries. Yeah? Switzerland, French, Luxembourg. I was in the Turkey, in Germany 3 months. It was incredible. I Nice. wanted to go actually there because my brother there was in Budapest, Hungary. Yeah, Vengria. There it's so beautiful, the historical monuments. When I see in Instagram, the Hungary, Czech Republic is nice Yeah. places. And I also wanted to- Romania is really nice. Transylvania. Have you heard about that? Romania, yeah, I had a friend who was working from Romania in the Germany in tourism. Yes. Nice. Nice to meet you. But this nice to meet you, You Alpa. can say- Alpa. Yeah, I want to say. This city is amazing, especially these parts. we have Is very rich history, cultural, yeah. yeah. Because indeed you try Uzbek plov, you must try. You should. Uzbek what? Uzbek food. Food. Plov. Osh. Osh. Ah, okay. No, actually tomorrow we leave because we are going to Mongolia. We are with motorcycles, so we have a really big trip. You're a tourist, yeah? Yeah, tourist. And tomorrow we are going to Pamir highways, Dushanbe, and I'm after tour Pamir highway. guide. I'm organizing the tour in Tajikistan, Salon Yeah? Lake, yeah. Nice. Nice. So we organize for ourselves, but we are YouTubers, so we YouTubers. upload You're welcome. upload for everything. this Yeah, if you don't mind, I can You're put welcome. your. Salam put alaikum this- in the Samarkand, Uzbekistan. It's amazing place in the world, one best of the best destination. Can you visit. say this on your language also? xush kelibsizlar Samarqandga, O'zbekistonga judayam chiroyli shahar, davlat. Fiúk, lányok, hogyha valaha Szamarkandba jöztök, akkor keressétek Mr. Yasurt, mert ő a legjobb tour guide itt a környéken. So I said you are the best tour guide in the Oh, in you're the welcome. area, so Thank you they very can much. find you.
Yeah, sure. Instagram. Yeah. I can share. Can you share me only one story? Which one is the most interesting? Because I read That a one lot. is amazing. Golden Mosque, Tilla Corridor was covered with a gold. Did you visit inside? Yeah, I saw. So beautiful there. You know the dome, it look like dome, yeah? Yeah, and it's but flat. Actually it's flat with the illusions there. In it's- 17th century they met even. We can see, I can show you some photo for you. I will not show it for everyone. We can see how it's flat. You want? I will show you photo how was that time. Tehát amit mond az úriember, hogyha nem értenétek, hogy bent tényleg lapos. Aha, tehát nézzétek csak, lapos maga az épület, 3D from 17th century. és hihetetlen. Tehát annyira meg van csinálva, annyira az illúzióra játszanak, hogy úgy tűnik, mintha egy ilyen kupola lenne, egy ilyen dóm. Hihetetlen. It's amazing. Itt vannak a régi képek, amikor, hát azért látszik ezeken, nem tudom mennyire takarom ki, de nézzétek meg, azért nem volt ilyen szép, azért sokat kellett dolgozni rajta, de milyen érdekes mindenki a turbányával, meg a fura ruhájával. Itt húzzák, állítják helyre ott egyik ilyen oszlopot, vagy obeliszket. Nézzétek meg ezt a mennyezetet, beszarás, beszarás. De most nem káromkodok, bekakálás. Azt de komoly. Hihetetlen. Na, gyorsan ezeket megmutatom, aztán megyünk ki, megnézzük kintről és vissza a szállásra, mert már este 8 van itt nálunk. Itt azért le voltak lakva az épületek rendesen. Nézzétek meg ezt, ez egy utcakép, mindenki ügyesen imádkozik. Hihetetlen. Hihetetlen az a sok aprólékos valami, na bele vagyok akadva nagyon. Tehát itt gondolom valamilyen szent szövegek vannak körbeírva, és ott van a régi, a még régebbi, látjátok? Fele fel van újítva, és a másik fele nincsen. Kb. Így néz ki fentről maga itt a tér. A Regisztán, hát ennek is sztán nevet adtak, ne. Milyen komoly. Hú, azért régebb, nem volt ennyi Chevrolet. A few minutes later. Srácok, itt eszméletlen sok fagyi van, és mivel olyan jó meleg van, ezért úgy döntöttünk, hogy lenyomtatjuk az ebéd, vacsorát egy-egy fagyival. Na, nem olyan egyszerű fagyit venni, egyszer itt kell venni egy jegyet a fagyira, és azt a jegyet kell átvinni oda, ahol az előbb voltunk a fagyinál, és akkor lehet megvenni a fagyikat. Na jó? Hello, 4 globes please, pay with card. Na, még így se vettem fagyit. Vedd meg a jegyet. Csókolom, itt a fagyi jegyünk. Pisztácia elfogyott. Van rumosdió. Pisztácia nincs. Kifogyott a pisztácia, azt mondják. Van rumosdió, Raffaello, kiwi és pisztácia. Ilyen ez a fagyi. Nem is figyeltem, mennyi volt, Attila? Nem tudom. 10 000 volt egy globe, azt hiszem. 10 000 szom.
Nagyon finom és nagyon jó. Na, egészségünkre! Hú, azért nagyon kemény ez a vérde. Nézzétek ezzel a fénnyel. Tiszta űrhajó. És itt van egy BID Tourist Police. Build your dreams. Na, és itt van a lényeg. Itt vagyunk, srácok. Samarkand. Kulturális fővárosa az iszlám világnak. Elértem ide is Samarkandba, nagyon hálás vagyok, sokszor láttam már neten különböző motoros, meg mindenféle utazóktól, hogy milyen szép ez a hely, maga ez a rész, ez a Regisztán, ez eszméletlen, de tényleg, nézzétek csak! Úgyhogy itt elidőzök még egy pár percet, és kb. Ezzel véget is ér a szamarkandi epizódunk. Holnap megyünk tovább Dushanbébe, innen nagyon közel van az üzbék-tadzsik határ, remélhetőleg hamar átmegyünk rajta. Holnap Dushanbé és holnap után megyünk fel a Pamirra, onnan jönnek az érdekes részek, és amint azt már a kajánál is mondtunk, lesz egy hatalmas bejelentésünk, és remélhetőleg tényleg össze is jön, nagyon-nagyon szeretnénk, de egyelőre még nem árulhatok el erről semmit, legyen biztos, és utána majd ti is megtudjátok. Köszi, hogy velem tartottatok, megnéztétek ezt a részt is, és az előzőeket, köszi, hogy támogattatok mindenféle pozitívummal, lájkokkal, rengeteg lájkot kapok, kommentet, és még Revoluton is nagyon sokan támogatnak, és tényleg mindenkinek nagyon hálás vagyok, nélkületek ez a kaland nem jöhetne létre, és hogyha nem lennétek, akkor kinek mutatnám, na, mindjárt összetöröm az órám. És hogyha nem lennétek, akkor kinek tudnám ezt az egészet megmutatni, úgyhogy köszi, hogy vagytok, testvéreim az útban. Alpár voltam az Alpársz Moto Adventure-től, innen Samarkandból, Üzbegisztánból. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!